Sziasztok! Üdvözlök újra itt mindenkit a csatornán. A nevem Niki, köszönöm, hogy itt vagytok. Arra gondoltam, hogy készítek nektek egy sorozatot, és ez lesz az első, amiben is megmutatom nektek a drogériás kedvenceimet. Manapság már nagyon sok márka fellelhető a drogériákban, és az ember hirtelen nem tudja, hogy hova menjen, és mit válasszon, úgyhogy arra gondoltam, hogy készítek nektek egy sorozatot, hogy mik az én kedvenceim a drogériákból, különböző márkáktól. És a mai alkalommal a Trenditap lesz majd itt terítéken, nagyító alá veszem a Trenditap márkát, és bemutatom nektek azokat, amiket érdemes megnézni, kipróbálni, esetleg nektek is tetszhet majd, úgyhogy 5+1 termék lesz majd itt, a 6. sajnos az már nincs nálam, és ezzel is szeretném kezdeni, és akkor kezdjük el, már mutatom is nektek az első, ami az én nagy kedvencem volt sajnos, mert már elfogyott, az egy alapozó, mégpedig ez a Trenditaptól, és ez egy szuper finishű alapozó volt, matt, ami egész nap tartott, közepesen erős fedése volt neki, és sejmes lett tőle a bőröm, tényleg a nagyobb hibákat azt el is fedte, kényelmes volt, nem zavart engem, én hétköznapra nagyon szerettem, és megmondom őszintén, hogyha nem lenne nekem ennyi alapozó itthon, és el kellene menjek a drogériákba választani egyet, akkor ezt mindenképpen zsíros bőrűeknek tudom ajánlani, mert szerintem egy nagyon szép alapozó, vigyázni kell vele, hogy a mennyiségre arra odafigyeljünk, hogy ne essünk túlzásba, mert akkor kicsit összemehet például itt az orrunknál. Ez az alapozó sem volt rajtam egész estig matt, utána kellett púderezzek, viszont egy közepes fedése volt, szép volt a finise, üveg volt, ami ilyen pipettás, és úgy lehetett felszívni az alapozót, könnyen fel tudtam vinni a bőrömre is vele, és nem folyt el. Abszolút nem folyt ki, könnyen lehetett vele bánni. Én szerettem ezt a terméket, és tényleg kombinált, esetleg zsíros bőrűek, azok vessenek rá egy pillantást, mert árérték arányban egy nagyon-nagyon szép termék. Próbálok mást is, használok mást is, de a hétköznapokban nekem ez egy tökéletes púder. A Trenditapnak ez a púdere, ami nagyon-nagyon szépen lemattít, ezt láthatjátok, amikor elkészítettem a sminkemet, és a drogériákban nagyon hamar jönnek-mennek a termékek, és nem vagyok benne biztos, de szerintem ez egy olyan fél éve lehet a polcokon, legalábbis számomra újdonság, és amióta felfedeztem, azóta szinte minden egyes nap nagyon sűrűn használom, még egy pici van benne, és nekem ez egy kedvenc púder lett. Loose setting púder, fixál és mattít, és ez így van. Igaz, hogy egész nap nem tart, újra kell púdereznem az arcomat, nekem pedig pláne, mert hogy nagyon hamar zsírosodik, és extrém zsíros bőrű vagyok. Sejmes, puha, bársonyos tapintású lesz tőle a bőröm, sem tart egész nap, azt hozzá kell, hogy tegyem, viszont itt is csak azt tudom elmondani, amit az előző terméknél, hogy egy 2-3 eurós, 1000-1500 forintos termék a drogériákból, ez a púder a Trenditaptól, én szívből tudom nektek ajánlani, hogy nézzétek meg, de leginkább azok, akik szeretik a matt, bársonyos finist, tényleg nagyon szép. Ez a termék, amit most fogok nektek mutatni, nekem már egy pár éve megvan. A Natural Glow bronzere a 0-20-as árnyalatban a Trenditapnak, és ez egy nagyon-nagyon szép finishű, nem csillámos, de nem is matt. Először úgy tűnik, mintha így látjátok a korongban, de ha mozgatom, akkor van egy szép sír finise, egy fénye, ami nem tartalmaz csillámot. Többször bele kellett menjek az ecsetemmel, felépítgettem, felvittem az arcomra, és az árnyalata egy kicsit hidegebb, inkább egy kontúros, hidegebb árnyalatú bronzosító. Volt időszak, hogy tényleg nagyon-nagyon sokszor nyúltam érte. Kedvencem a Sephorából a Makeup Forevernek a bronzosítója, és ezt a formulát én ahhoz tudnám hasonlítani, szuper Trenditap termék. Már egy jó pár órája kisminkeltem magam, és úgy látom, hogy kezdett utána fényesedni. Itt az orromnál, és hát most ez nagyon jól fog jönni ez a púder, hogy akkor most kikorrigáljam. Mattítom, ott, ahol úgy érzem, hogy fényes lenne, ez leginkább a T-zóna általában, és gyönyörű, matt finishű,
Szép ez a púder, gyönyörű. Következő termék is már régebb óta megvan nekem, viszont láttam, hogy kijöttek új színekkel. Mégpedig mutatom nektek, ez a termék a Trendy Topnak a Dewy Cream Blush. Na most ez egy krémes pirosító, az árnyalat, ami nekem megvan, az a 0-20-as pirosítókkal én általában vigyáznom kell, viszont ez egy nagyon könnyen felvihető és eldolgozható, hogyha tudja az ember, hogy bánjon a termékekkel, és én azt javaslom nektek, amit láthattok a videóban, én is úgy vittem fel, hogy belementem ebbe a pirosítóba a kicsit nedves szivacsommal, az állaga legyen puha, és egy minimálisan nedves, és ezzel szoktam dolgozni, a pirosítót is már láthatjátok, ahogy felvittem, belementem a korongba, és utána pedig szépen az arcomra egy pár mozdulat, és ott volt, én nem szoktam utána púderezni, de nem érzem azt, hogy zsíros lenne, ott van, még este is, igaz, hogy már megkopik, de ott van még a pirosító rajta az arcomon, és nekem nagyon-nagyon tetszik. A mai alkalommal nem vittem túlzásba, és erre büszke vagyok, mert én nagyon-nagyon szeretem a pirosítókat, főleg most a nyáron a trendben is van az, hogy különböző pirosítókat egyszerre használnak az arcukon, Sunset Blush trend, és nem is tudom, hogy még miket láttam. Nekem az nagyon-nagyon tetszik. Egész nap ott van, nem fixálom, ezt már nem szoktam fixálni, és a következő pedig egy újdonság, hogyha lehet ezt így mondani, legalábbis számomra Dream Duo Liquid Eyeshadow, egy krémes szemhéjfestéke, ami ilyen kétoldalú. Az egyiknek matt finise van, a másik oldalának pedig egy ilyen csillámos, fényes, és ez nagyon-nagyon szuper, tartós, egész nap ott van, krémes, könnyen eldolgozható. Én mindenképp tudom nektek ajánlani, hogy először csak az egyik szemhéjra, ahogy én is csináltam ma, és azonnal eldolgozni, mert hogy nagyon hamar szárad. És hogyha a termék elkezd száradni, akkor utána már nagyon nehéz vele dolgozni, és sőt, lehetetlen. És ez bizony olyan termék, én nagyon szívesen használom, eddig már többször is a hétköznapokban hasonló sminket mindig ezzel készítettem el. Ez a bázisa a szemhéjfestékünknek, és ma nekem ez volt, ez a csokoládé barna, és belőle pedig a csillámossal készítettem el nektek a belső szemhéjzukba. Gyönyörű, tartós, krémes, fantasztikus. Az árnyalat is, mutatom, ja igen, és mielőtt még el nem felejtem, ez a 0-10-es árnyalat, de szerintem még 3 féle is van a polcokon. Már olyan sokszor használtam hasonló sminkek elkészítéséhez, mert nekem ez egy hétköznapi, de kicsit erőteljesebb, smoky, barnás, bézses, nyúdos árnyalatú, amit én nagyon-nagyon szeretek, és ezzel olyan könnyen el tudom készíteni, ahogy ma is tettem. Ez a szemhéjfesték, ez a krémes, a Trendy Toptól, nézzétek meg, ez egy gyönyörű, nagyon-nagyon-nagyon szép. És egyébként, miután swatcholtam nektek a videóba, elmentem utána kezet mosni, nagyon-nagyon nehezen jött le, 2-szer kellett mosnom kezet, és még mindig ott van, nem tudom, hogy mennyire lehet látni, de nem koszos a kezem, hanem ez a szemhéjfesték, a barna, ami iszonyatosan tartós, szerintem vízálló is, mert szappannal 2-szer mostam, dörzsöltem, már fájt a kezem, és nem jött le. És az utolsó is egy fantasztikus termék, amit mutatok nektek, az nem más, mint a Glade & Stay nevű szájceruzája a Trendy Topnak, a 0-50-es árnyalatban, ami szintén csak egy barnásabb, nyúdosabb, krémes szájceruza, csavaros, amit nem kell faragni, szerencsére én ezeket előnyben részesítem, elég krémes is, tényleg amikor feltettem, akkor szuperül fel tudtam vinni. Ezzel ellentétben egy high-end márkát, amit a napokban próbáltam ki, igen, volt egy pár csalódásom is, ez megelőzi, mert hogy krémes, könnyen fel tudtam vinni, csavaros, és én nagyon-nagyon szeretem, mert tényleg hosszantartó, árérték arányban, ez egy fantasztikus szájceruza, viszont vannak ettől nyilván jobbak is, meg a high-end kategóriában nagyon-nagyon szép és elegáns. Ez a szájceruza, ez egy kicsit sötétebb. Én a hétköznapokban használok világosabb árnyalatokat, 0-50-es, viszont amikor felkentem és swatcholtam, de megmutatom nektek még egyszer, egy kicsit fényesebb, krémes, remélem, hogy lehet látni. Én ezt már másodjára swatcholom nektek, és az elsőt azt alig bírtam lemosni. Az állaga nagyon krémes, viszont ultra hosszantartó, vízálló. Ez egy tökéletes hétköznapi szájceruza, akik keresnek egy nyúdosabb, barnásos, bézses árnyalatot, és én mindig középre egy Clarins Paris
ez pedig egy gyönyörű hidratáló, az illata karamellen nagyon-nagyon finom, és évek óta használom őt, egy ilyen szájceruza, kicsit világosabb szájfény, mint például ma is, egy hidratáló szájfény, 1000 forint alatt van az ára, nézzétek meg, egy vízálló, hosszantartó és többféle árnyalatban kapható szájceruza, a Glade and Stay Lip Liner-e a Trendy Tap-tól, úgyhogy bizony, ezek lettek volna azok a termékek, amikkel szerettelek volna titeket inspirálni, hogy nézzétek meg, hogyha ott jártok és kíváncsiak vagytok a márkára, és most én kérdezlek titeket, hogy mit tudnátok ti nekem ajánlani, amit még esetleg nem ismerhetnék ettől a márkától, tudnátok nekem is ajánlani, én mindig nagyon szívesen fogadom, amiket írtok, és általában meg is szoktam vásárolni, vagy megnézem, mert bízom benne a ti ízlésetekben is, mert tudom, hogy akik itt vannak, azok szeretik, amiket én mutatok, az én ízlésemben is bíznak, és már nagyon sok pozitív visszajelzést kaptam tőletek. Ez lett volna a videó a Trendy Tapos kedvenceimmel, remélem, hogy tetszett nektek. Hogyha szeretnétek még hasonló tartalmakat, akkor iratkozzatok fel a csatornára, és lájkoljátok, hype-oljátok a videót. Legközelebb is majd hozok egyet, hogyha szeretnétek, és ez a széria menjen tovább, akkor itt még vannak márkák nekem, amiktől több termékem is van, és egy ilyen rangsorolós kedvencek különböző márkáktól, drogériákból, mind a Rossmann, mind pedig a DM, írjátok meg a kommentárba, és akkor lehet, hogy csinálok egy ilyen sorozatot, és sorozat lesz ebből a videóból, mert még rengeteg márka van, amit én nagyon-nagyon kedvelek, szeretek, mint például a Catrice is, Essence, bármit, amit akartok, írjátok meg, és akkor hozom majd róla a videót. Ennyi volt mára, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, hamarosan újra jelentkezem, addig is kívánok nektek szép napokat, puszilok mindenkit, sziasztok!